Also, ich habe Kryptex vor einem anderthalben Jahr kennengelernt, ungefähr, Körülbelül másfél éve ismertem meg Cryptexet, und habe damals eine große Summe Geld investiert, eigene Positionen, alle Firmen, war ein guter Freund, ich hatte Vertrauen, waren knapp 30.000 Euro. és már akkor hitt benne, nem kevés összeget, körülbelül 30 000 dollárt rögtön bele is fektetett, egy pozícióban különböző szerződésekkel. Habe das aber als Mickey Maus Geschäft abgehandelt, habe gesagt, okay, mache ich einfach so, dir einen Gefallen zu tun und wenn es klappt, klappt's. Das war's. De igazából nem vette komolyan, és csak gondolta, hogy investál, mint mindenhova, ő sokszor investál sokat, és úgy gondolja, hogy 10-ből egy bejön, vagy 2 bejön, és az akkor nagyon jó. Itt is úgy gondoltam, hogy ha ez mind igaz, és bejön, akkor jó lesz. Habe vor 4 Wochen einen Anruf bekommen von dem guten Freund, der jetzt in Bangkok lebt. És 4 hete az egyik barátjától, az egyik legjobb barátjától, aki Bangkokban lakik, kapott egy hívást, telefonhívást 4 héttel ezelőtt. Er hat mir das richtig erklärt. Er hat mich gefragt, ob ich noch ganz blemblem bin, weil ich hier nichts tue. Ich habe es ja bis dato nicht mal verstanden, was ich getan habe. És ugye ez a barátja megkérdezte tőle, hogy észnél van-e, és hogy miért nem csinál valamit, és érti-e egyáltalán, hogy hova investált. Und bin dann, ja, nach dem anderthalbstündigen Telefonat nach Bangkok geflogen, mal gleich um die Ecke. És akkor ugye másfél órát telefonáltak, és rögtön felült az első gépre másnap, és elrepült Bangkokba, mert még egyszer át akarta ezt beszélni, és a saját szemével akarta látni mindazt, amit a barátja mesélt. Habe dort eine Verschwiegenheitserklärung unterschrieben, habe sämtliche Auszahlungen gesehen von 8 Millionen, 3 Millionen, 60.000, 300.000, alles war dabei. Alá kellett írnia egy hallgatási szerződést, hogy neveket nem mondhat, és így megtekinthette több ember kifizetési bizonylatát az 1 millió dollártól a 3 millió dollárig egy összeges kifizetéseket, a 60 ezres, a 90 ezres kifizetéseket és a többit. Habe dann am nächsten Tag meinen besten Freund angerufen, auch Vertriebler. Er hat sich ins Flugzeug gesetzt. Einen Tag später war er in Bangkok. Aztán Rico is felhívta az ő legjobb barátját, hogy jöjjön ide, mert itt valami óriási dolog van, és amit látott, azt neki is látnia kell. Tehát felhívta a barátját, és a barát is Bangkokba repült másnap, akkor már hárman voltak Bangkokban. Und dort haben wir entschieden, das ist der einfachste Vertrieb mit dem besten Marketingplan. Hier geben wir nochmal richtig Vollgas. És mivel Rico is, és a barátja is régóta persze mással is foglalkoznak, és rengeteg pénzük van, és inkább befektetők, de régen csináltak több multilevel marketinget is, tehát hálózatépítők voltak, ezért most eldöntötték, hogy itt még egyszer újra hálózatot fognak építeni, mert ez különleges, és a világ legegyszerűbb marketing terve, és a legjobban fizető marketing terve. Und jetzt möchte ich euch kurz erklären, ich mache dann auch eine Bildschirmübertragung, warum das so ist. És most akkor elmondja nekünk, illetve meg is mutatja, ha gondoljátok azt, hogy miért gondolja így, és miért van ez így, ahogy mondta, hogy a legjobb és a legegyszerűbb marketingtel. Vielleicht aber mal ganz kurz ein, zwei Sätze zu mir. Ich bin seit 24 Jahren im Vertrieb. De addig valamit még elmesél magáról. 24 éve épít már hálózatokat, vagy épített, Und ich habe noch nie so ein einfaches, sicheres, duplizierendes Business kennengelernt. de soha az életében nem látott még egy ennyire egyszerű, ilyen jól fizető, és ennyire könnyen másolható marketing tervet, mint ami itt van. Und warum ich so Gas gebe, sind zwei entscheidende Punkte. Sie sind seit 2017 auf dem Markt. És amiért ő most megnyomta a gázt, és újra öm, továbbajánlással foglalkozik, az két dolog. Az egyik az, hogy ez a Cryptex már ugye 2016-17 óta működik,
Sie haben bis jetzt alles ausgezahlt. Man findet nichts Negatives im Internet. Mindent az ég egyet a világon pontosan és tökéletesen egy összegben, kriptóban ki lettek fizetve, és az interneten nem találni a Cryptexről egyetlen egy negatív írást sem. Und jetzt kommen die zwei Punkte. Sie sind anonym und dezentral. Ganz wichtig. És ráadásul, ami neki nagyon fontos Rikónak, és a többi barátjának is, az az, hogy ez a rendszer, a Cryptex anonim mindenki számára, és decentralizált. Nagyon fontos, mindkettő. Und das, was ich euch jetzt zeige, und das könnt ihr mir glauben, einige, viele wissen das, ist ja nicht gewollt auf der Welt. És az, amit most meg fog nektek mutatni, nagyon figyeljétek, mert különleges, és mindegyikötöknek valószínűleg világos, hogy az, amit itt látni fogtok, és ez, amit a Cryptex nyújt, ez a világban, a jelen világban nem egy akart dolog. Tehát senki nem akarja, hogy te gazdag légy, senki nem akarja, hogy te neked jól menjen, hogy neked kriptód legyen, és hogy anonűmen ráadásul kriptód legyen. De itt ez lehetséges. Könnt ihr meinen Bildschirm alles Ja, sehen? ugye Okay. látjátok, írjatok légy szíves a chatbe ötösöket. Ha látjátok, én látom. Ich erkläre euch jetzt das komplette Backoffice und wie es funktioniert. Most megmutat egy webirodát, Ganz, amit lehet majd kérdezni, és most átmegyünk egy webirodán. Ja, wir sehen, alles klar. und ganz wichtig, was Cryptex überhaupt tut, weil das muss man verstehen. És nagyon fontos az, hogy értsétek azt, hogy Cryptex mit csinál. Es gibt viele Firmen auf dem Markt, die traden, Börsen, die staken. Es gibt viele Firmen, die angebliche Geldanlagen haben und die Seite schwarz wird, kennen wir alles. Nagyon sok cég van ugye a világon, a piacon, akik tradingelnek, stakingelnek, meg kereskednek, egyéb dolgokat csinálnak, aztán egyszer csak az oldal fekete lesz. Und hier ist es im Prinzip so, hier rede ich mittlerweile von einem risikolosen Geschäft, weil es wird gestaked. Und Staking, wie wir alle wissen, hat ein geringes bis gar kein Risiko. Itt viszont nincs kereskedés, itt csak staking van, a staking pedig köztudottan szinte rizikómentes, mondhatni azt, hogy rizikómentes formája az új érmék előállításának. Was tun wir? Cryptex besteht aus 3 Kategorien. Mit csinálunk? 3 kategóriából áll a Cryptex. Aus circa 200 Superleadern, die die Unternehmung führen. Es ist ja keine Firma, es ist eine Community. Tehát ez nem egy cég, itt ez egy csoportosulás, ahol hozzánk hasonló emberek jöttek össze. Köztük vannak többek között 200 darab kiválasztott szuper vezető, szuper líder, Einer Bank und einer Versicherung. és egy bank, és egy biztosító. Ich erkläre, wie es funktioniert. Wir geben in einem Kontrakt, so nennt sich das, einen DeFi-Hybridvertrag $100 hinein. Most elmondom, hogy működik. Várjatok egy pillanatra, mert még valaki be szeretne jönni, beengedjük. Diese $100 Warte, nochmal bitte. wir geben $100 in einen Hybridvertrag hier rein, in einen Staking-Vertrag. Tehát mi nem csinálunk különösebben mást, mint azt, hogy $100 befizetünk, beadunk egy DeFi hibrid szerződés megkötésére. Diese $100 bekommt die Versicherung. Ezt a $100 megkapja a biztosító. Die Versicherung löst eine Police aus, eine Sicherheitspolice im Wert von $108.000. Bekommt wirklich die Versicherung, nicht die Vertriebler, die $100? Nein, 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 wirst sehen dann. Hm? Okay.
Tehát a biztosító ilyenkor 108 000 dollárra biztosítja a te általad megnyitott szerződést. Die Versicherung verdient damit eine Menge Geld und gibt diese Police der Bank weiter. A biztosító az rengeteg pénzt keres ezáltal, és ezt a biztosítást továbbítja a bank felé, Die Bank löst daraufhin ein Sofortdarlehen, einen Kredit aus, den wir anonym in unsere Wallet bekommen. és erre a bank azonnal kiadja a hitelt neked a webirodádba. Bei einem Dreijahresvertrag Kontrakt 30.000 Darlehen, bei einem Fünfjahreskontrakt 43.000 Kredit. Sofort in Echtzeit. Und bei 7 Jahren? Bei 7 Jahren auch 43.000. Tehát ha 3 éves szerződésnél tudjátok, 30.245 és 7 éves szerződések esetén a kezdőtőke 43.200 dollár. Diese Summen staken für uns. Die Darlehenssummen, die Kreditsummen. Wir machen 0,13% am Tag fest. És körülbelül 0,1-0,3%-kal ez az összeg, ez a megkapott hitelösszeg azonnal bemegy a stakingba, a közös poolba, és dolgozni kezd. Man sieht hier ein Beispiel. 126 Kontrakte habe ich selbst in dieser Firma. Ez a saját cégének a weboldala. Itt láthatjátok, hogy 126 aktív szerződése van. Habe hier 104 Dreijahreskkontrakte, 20 5 Jahre und 2 7 Jahre. Egészen pontosan 104 darab szerződése van 3 évre, 20 darab szerződése van 5 évre, és 2 darab szerződése van, ott alul mutatta, 7 évre. Hier unten links sieht man die bereits erstakte Summe. Itt alul bal oldalt láthatjátok azt, ami már a stakingben jött pénzösszeg. Diese Summe wird jeden Tag im Monat mehr. Jeden Tag. Ez az összeg minden nap több és több, minden hónapban több és több. Außer an einem Tag wird es weniger. Dort wird die Versicherung abgebucht. Egy hónapban egyszer kevesebb, azon a napon majd észre fogod venni, hogy az az a nap, amikor a biztosító és a bank levonja a nekijáró összegeket. Für einen Dreijahreskontrakt, die Police, jeden Monat 240 Dollar werden abgebucht, einmal. Für einen Fünfjahreskontrakt 330 Dollar. És ugye a bank is, meg a biztosító is az általatok ismert összegeket levonja minden nap, minden hónapban egyszer. Was haben wir davon? Warum macht das die Bank? Warum macht das die Versicherung? Vajon miért csinálja ezt a bank nekünk, és miért segít nekünk a biztosító is? Wir bekommen nach allen Abzügen bei einem Dreijahresvertrag 35.000 Dollar nach Ablauf. Ugye, mint tudjátok, 3 éves szerződés után minimum 35 000 dollárt kaptok meg. Bei einem Fünfjahreskontrakt 460.000. 5 éves szerződés után minimum 460 000 dollárt kaptok meg. Was hat die Bank davon? Die Bank bekommt ihre Zinsen, verdient eine Menge Geld und hat ihr Inflationspapiergeld in Bitcoin gesichert. És ez ugye rendkívül jó a banknak, mert óriási bevétele van, több ezer ügyféltől havonta fix bevétele van. Ráadásul a biztosító így ilyen módon biztosította a pénzét még az infláció ellen, mert bitcoinban van a pénze a banknak. Was hat die Versicherung davon? Die Versicherung hat bereits jetzt im australischen Raum, weil dort hat Cryptex begonnen, circa 210.000 Kunden. És a biztosítónak is jó, körülbelül már most eddig a biztosítónak Ausztráliában ugye 210 000 ügyfele van ezáltal. Das heißt, jeder hat 2 Kontrakte. Im Durchschnitt, sagen wir mal, hat sie 500.000 Policen, wo der Risikofaktor Mensch
kein Geld, krank, Autounfall etc. pp. Risikofaktor Mensch ausgeschaltet ist. Sie kriegt jeden Monat schön ihr Geld. És úgy a bank, mint a biztosító is, teljes mértékben biztonságosan kapja a pénzét hónapról hónapra, mert az a rizikó ki van kapcsolva, ami szokott lenni a legnagyobb fejfájás a biztosítónak meg a banknak, ugye az emberi rizikó, hogy az ember esetleg, aki felvette a hitelt, beteg lesz és fizetőképtelen lesz, vagy ilyesmi. Na ez itt nincs, tehát a bank is és a biztosító is szinte rizikómentesen az összes ügyféltől automatikusan kapja a pénzét. Ja. Okay, okay. Das heißt, jeder hat was davon. Es ist eine Win-Win-Win-Situation. És ezért mindenkinek jó. Jó az ügyfélnek, jó a banknak, és jó a biztosítónak. Ez egy ilyen nyertes-nyertes-nyertes kör. In naher Zukunft tritt sogar noch eine zweite Bank, die wir jetzt dazu bekommen. Most nem sokára, mivel nagyon szeretett ez a dolog, nem sokára fejlesztések befejezése után még egy bank be fog lépni a képbe hozzánk. Wir haben am Anfang Einjahresverträge gehabt, wie man hier sieht, und Zweijahresverträge. Régebben voltak 1 és 2 éves szerződések is. Die sind zurzeit komplett ausverkauft, die waren limitiert, genauso wie die Dreijahresverträge, die sind limitiert, aber es wird in naher Zukunft kurz wieder Ein- und Zweijahresverträge soll es geben. És most főzik a biztosítót, ha minden jól megy, akkor lesz újra 1 és 2 éves lejáratú szerződés is a jövőben. Jetzt kommen wir gleich zu der Frage, okay, das habe ich nämlich auch gedacht, das ist doch ein Scam. és azt gondolta, lehet nálatok is megfordult a fejetekbe, hogy ez lehet, hogy csak egy scam. Aber die $100 bekommt die Versicherung. De a $100 az megy a biztosítóhoz rögtön. Das heißt, ich zeige euch jetzt den Marketingplan. Von $100, die hier reingehen, die aber Cryptex gar nicht bekommt, die zu der Versicherung gehen, werden in Echtzeit $345 in die Struktur gegeben pro einen Kontrakt. És rögtön szétosztásra is kerül a struktúrában a vezetőknek, illetve a szerződéskötőknek, vagyis az ajánlóknak rögtön szétosztásra is kerül ez a $100, de nem a $100, hanem még sokkal több, egész pontosan 300, wie viel? $355. $355 kerül szétosztásra a meghívók között. Das hängt aber damit zusammen, weil noch nicht sehr viele Leute drin sind, sie könnten $2000 bezahlen. Wie meinst du das? Sie könnten $2000 in die Struktur geben pro Kontrakt. Das heißt, Ja. es sind noch nicht so viele Ebenen. Wir sind ja nicht wie bei anderen Diamond beschnitten. Du kaufst jetzt Liter, du wirbst Liter, du kriegst ein bisschen die unendliche Tiefe Geld. És még nem vagyunk nagyon nagy mélységben, tehát abszolút a végtelen mélységből is lehet keresni. Wie könnt ihr die Provision zahlen? Ganz einfach. Staking-Überschüsse, Punkt 1. Und Punkt 2, die Versicherung bezahlt Provision auf die Kontraktpolicen. Aha, also, hogy létezik az, hogy $100 fizetsz be, és a te $100 helyett $355 osztódik szét a felső vonalban a meghívók között. Ez úgy lehet, hogy nem csak a $100 osztódik szét azonnal, hanem ráadásul a biztosító is fizet azért, hogy biztosíthat téged, tehát minden egyes fő után, vagy minden egyes iroda után, minden egyes szerződés után igazából a biztosító ad a Cryptexnek pénzt, és ez is szétosztásra kerül. Tehát így lehet az, hogy több pénz osztódik szét a felső vonalban a meghívók között, mint amennyibe megy. Ja. Okay. Links sehen wir die Passivprovisionen, die wir immer ausgezahlt bekommen,
wenn von unseren Kunden Kontrakte auslaufen, 3 Jahre, 5 Jahre etc. pp. Bal oldalt ugye azt látjuk 20 mélységig, amik akkor lesznek kifizetve, amikor a kundschaftod, az ügyfeled szerződése lejár. Diese Provision geht 20 Ebenen tief. Ez 20 mélységből neked jutalékot fog jelenteni, Und ist in Prozenten von unseren Kunden oder Partnern von den Staking-Gewinnen, die wir zusätzlich bekommen, die sich in unserem Konto ansammelt. és a te ügyfeled staking hozamából lesz kifizetve. Nem úgy, hogy az ügyfeled kevesebbet kap, hanem az ügyfeled megkapja azt, amit meg kell neki kapnia, csak te is kapsz még belőle. Jetzt lasst uns aber zum schnellen Geld gehen. De most menjünk át a középső oszlopra, ez a gyors kereseti lehetőség mindazoknak, akik tovább ajánlják a rendszert. Bei den 3-Jahres-Kontrakten bekomme ich eine Sofortprovision von der ersten bis in die 10. Ebene. A 3 éves szerződéseknél, hogyha ajánlod valakinek, és a te általad behozott emberek is tovább ajánlják, akkor 10 mélységig kapsz azonnali jutalékot. In der ersten Ebene 30%. Első szinten 30%, Ist schon eigentlich völliger Wahnsinn. ez már magában csodálatos. Zweite 5, dritte 5, vierte 5, bis in die 10. dann 4-3. És mint látjátok, 5, 4, 3, 10 mélységig a százalék. Minden egyes százasból kapjátok ezt. Bei den 5-Jahres-Verträgen ist es ganz interessant. Erste Ebene 50% Provision, zweite 10, dritte 5. Itt az 5 és 7 éves szerződéseknél ez még extrémebb, még csodálatosabb, hiszen első szinten ugye 50%-ot kapsz, aztán második szinten 10, harmadikon még 5-öt. Das gleiche zählt natürlich für 7-Jahres-Verträge. Tehát 5 és 7 éves szerződések esetén. Und jetzt kommt was ganz Sensationelles. És akkor most jön az a szenzáció, ami tényleg különlegessé tesz minket. Das ist die Position des Leaders. Ez az a pozíció, amit néhányan majd közületek el fognak érni, úgy hívják, hogy vezetői szint. Das heißt, ich bekomme bis in die unendliche Tiefe, wenn ich 100 Partner habe in der ersten Ebene. Tehát Rico már elérte, neki megvan a 100 saját partnere, mindenkinek van minimum 1 szerződése az irodájában, tehát 100 direkt vízszintesen. Und im gesamten Team einen Umsatz von 100.000 Euro habe, sprich 1000 Kontrakte im ganzen Team, wo ist egal. És teljesen mindegy, hogy hogyan, milyen mélységben, egy lábból vagy több lábból, de a mélységben, csoportforgalomban megvan az 1000 darab szerződés. Bekomme ich nochmal extra auf die ganzen Kontrakte, die in dem Monat dazukommen, nochmal pro Kontrakt $5. És ilyenkor van az, hogy te is kapni fogsz, mint ahogy Rico is, plusz 5%-ot mindenkiből visszamenőleg, vagyis nem mindenkiből, hanem minden egyes szerződésből 5%-ot, azaz $5 visszamenőleg. Ich habe am Anfang drüber gelacht, gebe ich zu. Az elején ő ezt kinevette, bevallja őszintén. Sind aber diesen Monat, so wie es aussieht, bei mir alleine zwischen 14.000 und 17.000 Euro. Nem vette komolyan, de most van az első hónap vége, vagy egy hónapja elkezdte, és ebben a hónapban gesamte Umsatz, im Monat hast du 14.000, 15.000. Ja. Na, aber nur der Leaderbonus, der Marketingplan kommt extra, da kommt ja jeden Tag. Ja, genau. Tehát csak az 5%-okból, végtelen mélységből csak ez a bizonyos vezetői jutalék neki most egy hónapban kb. 14-15 ezer dollárt jelent. A többi jutalék nélkül. Tehát csak a vezetői 5%. Und jetzt kommt das Genialste, das habe ich in noch keinem Vertrieb erlebt. És most jön valami különleges, amit Rico még soha sehol nem tapasztalt. Wir machen jetzt ein Beispiel. Ich bin Leader. Ez most egy példa, mondjuk azt, hogy Rico egy vezető, mert tényleg az. Die Lisa ist bei mir, ist Leader.
Liza van alatta, ő is vezető, tehát mondjuk azt, hogy nekem is megvan a 100 direktem. Das Gleiche sagen wir haben jetzt 5 Lieder untereinander. 5, 6, 7, egal, spielt keine Rolle. És tegyük fel, hogy Liza alatt van még 5 vagy 10 másik vezető is, hiszen közületek is lesznek vezetők, egymás alatt szépen sorba, akár 10 is. Dann bekomme ich trotzdem auf das ganze Bein, auch mit Lisa, die $5 pro Kontrakt. Ebben az esetben is megkapja Rico az ő 5%-át havonta. Minden egyes szerződésből, végtelen mélységből, annak ellenére, hogy Rico alatt van Liza, aki szintén megkapja az 5%-ot, és Liza alatt van még akár 2, 3 vagy 10 másik vezető, akik szintén megkapják ezt a különleges plusz 5%-ot ebből a lábból. Aber auch Lisa bekommt auf alle ihre $5. És ez azt jelenti, hogy te is, és Liza is, ugye a saját Liza teljes lábából megkapja ezt az 5%-ot. Das heißt, wenn ich hier in diesem Vertrieb Menschen fördere, dass sie besser werden als ich, werden wir nicht beschnitten an der Provision wie bei anderen Unternehmen. Und das ist geil. És itt ugye, mint látjátok, úgy van, hogyha itt segítesz valakinek vezetővé válni, és ösztönzöd, hogy több kuncsafnak szóljon, akkor itt nem érhet utol, ilyen nincs. Ő is megkapja, ami jár neki, és te is megkapod, és még Liza is, meg Rico is megkapja, ami jár neki. Ez rendkívül különleges, ilyen még soha nem volt sehol, semmelyik multilevel marketingben. So, das war's grob von meiner Seite. Wenn Fragen sind, alles raus. Ich nehme mir die Zeit. Das Bauchgefühl muss bei jedem stimmen. Ez az, amit így ő mutatni gondolt, és akkor most kérdezzetek nyugodtan, de egyenként és ha lehet írásban. Nekem lenne egy kérdésem, mert az a webiroda, amit mutatott, ugye az céges, és ott több darab szerződés volt, mint 20, ezt megkérdezem tőlem, hogy cégeknek lehet-e több. Rico, diese Web-Office, was du gezeigt hast, da sind mehr als 20 Kontrakte drin. Ja. Das ist deine Web-Office, okay. Also Firmen dürfen mehr als 20 Auch haben. private Personen. Ich habe privat ca. 60, habe die Firmen mit 80, 125, einfach machen. Und aber ohne KYC oder mit, oder wie ist das? Alles anonym, alles anonym, alles anonym. Es gibt keine Limits, aber es wird natürlich nach außen promotet. Warum? Weil die Verträge alle limitiert sind. Ja, die 3-Jahres-Verträge sind auch limitiert. Es sollen natürlich so vielen Menschen wie möglich was abbekommen. Aber wenn jetzt jemand sagt, du, ich möchte mein Leben komplett ändern, ich hau jetzt 10.000, 20.000 da rein, dann ist das so. Dann kann da keiner was tun. Nos, akkor megkérdeztem, hogy van ez végül is, mert ugye a német prezentációkban és a Rico felső vonala azt mondja mindig minden egyes előadásában, hogy maximum 20 szerződés lehet egy webirodában. Most Ricot megkérdeztem, hogy akkor ez hogy van, esetleg bizonyos cégeknek lehet több egy irodában szerződésük, mint 20, és azt mondja, hogy igen, 20-at mondanak azért, hogy minél több emberhez eljusson ez a hír, és minél több embernek az irodájába lehessen 1, 2, 3, de maximum 20 szerződés, viszont gyakorlatilag lehet bármennyi, hiszen az egész anonim, de ezt tudnotok kell, hogy ezek a szerződések limitáltak, tehát a 3 éves szerződési pool is lehet, hogy nem sokára betelik. Szóval azért mondják, hogy maximum 20, hogy minél több embernek jusson. De egyébként, és most így láttuk, hogy gyakorlatilag is nincs korlát, nincs határ, akár 100 szerződésed is lehet egy irodában, mégpedig KYC nélkül. Oké. Nos, van-e másik kérdésetek? Még egy kérdés, például, még egy jó kérdés. Mi kell a céges regisztrációhoz? Ez egy bankokban való cég. Hogyan fekteted be az elején 30 000 USDT-t, 300 szerződést kötött?
Eine Frage. Hm? Was brauchst du zu deiner Weboffice, was nicht du bist, sondern deine Firma? Brauchst du da was anderes? Nur eine E-Mail-Adresse, das war's. Egy Ich habe die céges Firma, regisztráció. Ja? jede Firma hat ja eine E-Mail-Adresse. Ja, man nimmt ja eine andere wie privat. A céges Und, regisztrációhoz is csak egy e-mail cím kell, a céged e-mail címe. und alle Firmen, ob das ein Verein ist, etc. pp., völlig egal, es muss nur ein Background dahinter stehen. Das heißt, ich kann jetzt keine Firma einschreiben, die keine Firma ist. Ja? Tehát egy olyan céget nem írhatsz be, ami nem cég. Minden cég, vagy közösség, vagy adományozó közösség, meg nem tudom, mik vannak, bármi lehet, aminek van egy bizonyos e-mail címe, és valóban van valami az e-mail cím mögött. Na, mondjatok egy pár szerződéset, tehát lehet az Kft, BT, nem tudom, mik vannak még, bármi lehet. Okay, und wie konntest du denn am Anfang 30.000 Dollar einzahlen? Ich bin oben und dann habe ich meine ganzen Firmen, Dubai, Kroatien, meine Frau, alle reingeschrieben und habe überall richtig Geld in die Hand genommen. In der Summe waren das 30.000. Aha, tehát ő úgy csinálta, ugye ő van felül, és a rendszer megengedi azt, hogy saját magad alatt a cégedet beírjad, és Rikónak van több cége különböző országokban, különböző kontinenseken, és minden cégére nyitott egy külön webirodát, és mindegyikbe rakott ezek szerint 20-20-10-10 vagy akármennyi szerződést, sőt, saját maga alá még a feleségét is beírta, és a feleségének is rakott be valamit, tehát összesen, de mindezt vízszintesen maga alatt az első sorba, összesen investált így 30.000 dollárt. Igen, körülbelül 300 szerződést kötött, így ilyen formában több cég által. Oké, Rico. Na hát Rico az különleges, ugye, ilyen szempontból, tehát nem egy átlag ember, tényleg nagy cégei, vállalatai vannak. A másik kérdés, tudható, hogy kik vannak a háttérben, melyik bank és melyik biztosító? Andere Frage. Ja. Dürfen wir wissen, wer steht im Hintergrund, beziehungsweise welche Bank und welche Versicherung? Das ist genau der Grund, warum ich hier Gas gebe, weil es anonym ist. Ez Warum? pont Wenn die Bank, ez a fontos, hogy ezt nem tudjuk, és nem is akarjuk tudni, és ő sem akarja tudni, tehát pont ez a lényeg, ezért veszi ezt a közösséget, a Cryptexet komolyan, mert hogy anonim. wenn die Bank bekannt wäre und die Versicherung, wären die nicht mehr da, glaubt mir das. Weil das, was wir hier tun, ist ja ganz oben nicht gewollt. Der kleine Mann kommt zu richtig Geld. Es gibt nur einen Unterschied. Wir haben unser Geld in der eigenen Hand, unsere eigene Wallet. Und beim Lottospielen machen wir die Staatsoberhäupter noch mit satt. Ja, das ist der einzigste Unterschied. Das ist nicht gewollt. Und weil es anonym ist, ist es auch schon seit 2017 da und wird auch die nächsten 10 Jahre noch durchlaufen, weil keiner weiß, was los ist. Nagyon fontos, amit most mond, tehát épp ez az oka annak, hogy komolyan veszi, hogy ilyen sok pénzt ide investált, és hogy bátran meri tovább ajánlani, mert biztonságban vagyunk, mindenki anonim, nem csak te, és nem csak az összes ügyfeled, hanem a bank is, és a biztosító is, és ez azért fontos, és azért marad így, mert és azért veszik komolyan, mert ha ez nem így lenne, ha a bank ismert lenne, ha a biztosító ismert lenne, akkor ez az egész már holnap bezárásra kerülne, nem működhetne tovább, hiszen azok a nagy erők fölül, legfölül, akik a világot irányítják, ezt nem akarják, semmiképpen sem akarják, hogy ilyen legyen, mint amit mi itt csinálunk, és semmiképp sem akarják azok a felső erők, hogy a kis átlag emberek, a nyugdíjasok, a diákok netán pénzhez, sőt vagyonhoz juthassanak. Ezt tényleg mi emberek akarjuk, és vigyázzunk erre, de a felső erők ezt nem akarják. Szóval ez anonim 2017 óta, és az is marad. És ez így jó, és ez így biztonságos. Ez a legfontosabb.
Anonymität, vielleicht nochmal dieser Satz von mir, ist für mich die Sicherheit. Ich habe in den 24 Jahren Vertrieb richtig gute Firmen, die es gut gemeint haben, kaputt machen sehen. Ja, also die wurden kaputt gemacht. Und das kann uns hier nicht passieren, weil es keiner kennt. És még annyit hozzáfűz, hogy nagyon sok multilevel marketingnél dolgozott, nagyon sok multilevel marketing jót akart, az embereknek pénzt rakott a zsebébe, megengedte az embereknek, hogy pénzt keressenek, és hiába akart a vezetőség, a multilevel marketing cégek vezetősége jót, bezáratták őket, megakadályozták őket a fejlődésben, és tönkretették őket a felső erők. Éppen ez itt az, ami nálunk nem fordulhat elő, mivel senki nem tudja, hogy hogy működik és ki van a háttérben, tehát itt tényleg mindenki teljes biztonságban van. Itt nem fordulhat elő az, hogy bárki beleszól, tönkreteszi, vagy megváltoztatja, vagy akármilyen ellentámadást indít. Jó? Szuper. Noch eine Frage? Még egy kérdés van. A szerződés végén a smart contract hova küldi ki a BTC-t? Előre rögzítjük a walletet, hol kell ezt megadni. Wenn dein Vertrag zu Ende geht, Ja. auf was für eine BTC-Adresse darfst du oder sollst du oder musst du dein BTCs auszahlen? Ist egal, welche Wallet, alles egal. Das ist kein Problem. Kann man sich selber aussuchen. Auch die Provision, das kann man sich dorthin schicken lassen, wo man möchte. Te fogod meghatározni egyedül, hiszen a te pénzed, a te vagyonod. Nem kell megadnod előre semmit, majd amikor eljön az a nap, amikor nagyon boldog leszel, és lejár a szerződésed, akkor akár több walletre, vagy egy walletre, egy összegbe, vagy egy ledgerre, vagy egy akármire, te fogod eldönteni, hogy hova utalod ki a BTC-det. Senki másra nem tartozik, csak rád, ügyfélre. Oké, vielen Dank. Gerne. És ez is egy csodálatos dolog, hogy te rendelkezel a saját vagyonoddal, és nem más. És még nagyon fontos az, hogy nem fog sorba állni bizonyos szervek, és nem fogják tartani a markukat, hogyha ügyesen csinálod. Ja? Wir können, wenn ihr das wollt, regelmäßige Meetings planen, in festen Tag. Bin ich immer mit dabei, Lisa. Ne? Kein Problem. Azt mondja Rico, hogy néha tudunk majd tartani, ha kívánjátok meetingeket. Noch eine Frage. Lehet kicsit későn csatlakoztam, ismer-e olyan embert, akinek lejárt már, vagy neki járt emellett? Ja, ez a legfontosabb. Noch die wichtigsten Frage, warum wir hier sind. Hast du schon mal gesehen, hast du am Anfang gesagt, mit deinen eigenen Augen hast du die Verträge gesehen, die schon abgelaufen und ausgezahlt worden sind. Ja. Das hast du am Anfang erzählt. Ich fliege jetzt am Wochenende wieder nach Bangkok, einmal im Monat jetzt, um ganz einfach vorne mit dabei zu sein und alle Infos für uns sofort live zu erfahren. Und glaubt mir eins, ich habe dort Zahlen gesehen, auch Live-Überweisungen, auch Leute, die das Geld wirklich transferiert haben. Ich habe es gesehen, die auf der Wallet angekommen sind. Und deswegen bin ich so heiß. Igen, most még egyszer, amit az elején mondott, elmondja, hogy minden hónapban innentől fogva el fog menni bankokba, ott van ott élnek néhányan a felső vezetőségből, a szuperlíderekből, és igen, látta, a saját szemével látta, nem csak papíron, vagy ledgeren a kiutalásokat, amit összehasonlított, ugye nekem is mutatta, a webirodák címével és hesével, hanem live, tehát élő transfert is megnézett, nagyon nagy összegeket, tehát abszolút igen, látta a saját szemével a kifizetéseket, mégpedig, ahogy az elején mondta, az 1 millióstól a 3 milliósig. A saját szerződése még nem járt le, mivel 1,5 éve kötötte, neki még van 1,5 éve, viszont ugye a felső vonalban lejártak már a szerződések, és ezeket mind látta. Bist du hier?
Ich bin da, entschuldige, ich musste bloß ganz kurz hier jemand rausschicken aus dem Büro. Ja, Oké, csak valakit kikísért az irodájából. Egyébként, ha gondoljátok, akkor ilyen kiutalásokat kaptam tőle fotóban, ilyen screenshot fotókban, és be fogom tenni a chatben, tehát ezeket meg lehet nézni. Be fogom tenni, jó? Mert ugye ez a legfontosabb. Oké, Rico? ja, alles gut. Hm? Also das ist das Wichtigste, dass wir hier auch in Ungarn sicher sein können, dass die Verträge wirklich ausgezahlt sind und ausgezahlt werden. Da müssen wir alle sicher sein. Und ich habe es, wie gesagt, live gesehen. Und ich habe jetzt auch andere Länder eröffnet, weil wir haben jetzt die Chance, ganz oben dabei zu sein, weil A, es kennt keiner. Es ist seit 2017 auf dem Markt in Australien und Neuseeland. Die haben gestartet jetzt erst vor ein paar Monaten in Europa und es kennt noch keiner. Wir haben in Europa 15.000 Partnerkunden, das war's, fertig. Es kennt keiner. Tehát itt most az elején vagytok, ez még egy külön csoda, hogy Ausztráliában és Új-Zélandon kezdődött ez az egész, és itt Európában alig szivárgott még be, és még senki nem ismeri. Igazából senki, abszolút elsők vagytok, sehol sem, Amerikában se az összes másik kontinens, sehol nem ismerik, senki sem ismeri ezt a lehetőséget, szóval abszolút az elején vagyunk, és mégis biztonságban, hiszen a staking az tényleg a legbiztonságosabb formája az új coinok előállításának. Zoltán kérdezi, hogy a stakingben hogy tudnak ekkora nyereséget csinálni. Eine Frage von Zoltán. Wie kann man in Staking so viel Geld machen? Es ist nicht viel. Ez nem sok, azt mondja. Warum? Miért? Wenn ich jetzt bei Binance 1.000 Dollar stake für 3 Jahre fest, bekomme ich exakt nach 3 Jahren 3.000. Te magad is megteheted, például ha Binance-en $1000 beraksz coinban, stakingbe, akkor te saját magad is stakingelhetsz. Tudod, mennyit fogsz kapni? 3 évre lekötöd, az $1000 $3000 fogsz visszakapni. Tehát a stakingben nagyon sok pénz van, Allerdings ohne Zinseszins. de ott nem kapsz ugye kamatos kamatot. Itt nálunk viszont igen. Wir staken bei einem 3-Jahres-Vertrag im Vergleich zu Binance mit 30.000 Dollar, die wir von der Bank erhalten, anonym. Itt ugye nem $1000 raksz be egyénileg, hanem itt $30,000 raksz be, a legkevesebb, ugye a 3 éves szerződésnél is, $30,000 raksz be a stakingbe úgy, hogy nem a saját pénzed, hanem a banktól kaptad, és ez ráadásul kamatos kamattal stakelődik neked 3 évig. Und mit Zinseszins. Ja, habe ich gesagt. Tehát Zinseszins, azaz kamatos kamattal. Tehát itt tényleg egy olyan helyre csöppent most mindenki, ahol saját tőke nélkül óriási kezdő összeget tudsz mégpedig kamatos kamattal stakingelni. Ihr Lieben, ich will jetzt nicht unhöflich sein, ich habe aber 18 Uhr das große Cryptex-Webinar. Most 18 órától mennie kell, úgyhogy lassan elbúcsúzik, és látjuk egymást legközelebb. Okay, vielen Dank, dass du da warst. Ne? Gerne immer wieder und wenn Fragen sind, ihr kennt euch immer, du weißt das, ist immer kein Problem. Ja? Oké, szuper. Legközelebb is találkozunk, és újra itt lesz és segít nekünk. Sziasztok! Mindenkinek sok-sok coint kívánok. Danke, Rico. Bis dann. Gerne. Euch allen noch einen schönen Abend. Tschüss. Schönen Abend. Tschüss. Akkor Rikót elengedtük. Hogyha van még esetleg kérdésetek, kérdezzetek. Ha nincs, akkor pedig
találkozunk legközelebb, és természetesen majd Rikó hozza az új híreket nekünk, illetve a többi felső vonal is. Németekhez szivárgott be először, mert ezek német úriemberek, akik a kriptovilágban így ismerik egymást, és átadták egymásnak a hírt, és Ausztráliából, Új-Zélandról ugye így szivárgott be. Egyik németül beszélő felső vonalunk sem él Németországban, mindegyik máshol élnek szép helyeken, de mivel németül beszélnek, ezért ide Németországból ugye beszivárgott ez a dolog, és hál' Istennek nekem is szóltak. Ezt azért mondom, mert valóban nem ismerik sem Romániában, Szlovákiában, sehol az ég világon. Közben itt jött egy kérdés, hogy a képernyőfotókat, igen, megoszthatom már is. Pillanat. Csak elő kell keresnem. De be fogom tenni nektek a chatbe, és természetesen ki vannak takarva az érzékeny részek, ez érthető, muszáj is, de a lényeg az benne van. Már is hoztam. Remélem látjátok. Ha látjátok, akkor írjatok, légy szíves. Tehát ez például egy 5 milliós, rögtön így az elején, egy 5 milliós kiutalás, vagy 5000-es, nagyon picibe látom. Alatta 135 000, azt látom, tehát így néznek ki a kiutalások, és a BTC-ben utalott ki, tehát ott van a BTC cím, picit kitakarva, és kitakarva az is, hogy kitől származik, ugye? Természetesen. Aztán itt vannak nagyon szép összegek azoktól, a kedves felsővonali tagoktól, akik már az elején olyan szerencsések voltak, hogy erről tudtak, sőt, ők tették nekünk lehetővé, hogy mi is részt vehessünk. Tehát itt már is fönt a tetején bal oldalt ugye egy szép összeget látunk, középen is, tehát 10 millió 750 114 dollár 93 cent. Akár le is fotózhatjátok, de be fogom tenni a chatbe. És ezeket lehet nyugodtan mutogatni, így név nélkül. Tehát ők a régi 2016 és 17 óta. Ó, ez egy nagyon szép éles kép, itt még jobban látszik. 5 millió, középen fönt 5 millió 832 000. Van, amelyik szerződés már lejárt, van, amelyik még nem. Például ez nagyon érdekes, ez a 2 millió 104 103 dollár 22 cent, ugyanis ez a nem lekötött, tehát ez az azonnali, már eddig kifizetett jutalékot jelenti, és a baloldali, az pedig a lekötött jutalék, az a jutalék, amit akkor fog megkapni a szponzor, az illető, a meghívó, amikor az ügyfelek szerződése szépen egytől egyig szép sorban lejárogat, akkor 7 millió 628 fog még kifizetésre kerülni. Szóval nagyon érdemes tovább ajánlani a rendszert, ugye?
Megyünk tovább. Hát ez is egy gyönyörű iroda. Itt is nagyon szép számok vannak, ezeket is lehet nézni, és nem is olyan hű, de sok, mert igazából, mint látod, egy vonalon, tehát első szinten 9 embert hívott meg ez az illető. 9 embert hívott meg összvisz. Azt sem lehet mondani, hogy egy nagy hálózatépítő, és ebben akkor nincs is benne ugye a szuper líderi plusz 5%. Oké, hogy a 9 emberből lett aztán még 68, tehát összesen 77 emberke van a csoportjában, és hát 77 emberrel $1 millió keresett már idáig. Ez az a pénz, amit már kivett, megkapott, és még $3.579.000 fog megkapni ez a meghívó, aki 9 ember hívott meg, akkor, amikor a szerződések ugye a meghívottjaitól le fognak járni, hát elképesztő összegek. Jó, mehetünk tovább. No, ez megint egy nagyon szép. Itt ugyan ki van takarva, de itt ő csak 3 embert hívott meg ráadásul. A 3 emberből persze aztán lehetett bármennyi, az itt ki van takarva, hogy mekkora a csoportja nem tudjuk, de itt is nagyon szép összeget már kivett, megkapott, ugye $1.296.586.16, és amit még kapni fog, igaz, hogy később, ugye a 3 és 5 éves lejártakor, az pedig 7.591.000, stb. Szóval óriási. Az, hogy hány saját szerződése van, az végül is mindegy, a jutaléknál az nem számít, a jutaléknál az számít, hogy egyetlen egy szerződésed legyen aktív, akkor jutalékra jogosult vagy. Tehát mindig legyen egy szerződésed. Itt például egy $96.000, $96.700 kiutalást látunk, ez május, tehát jó régi, 22, május 18, és itt is ugye ki van takarva, hogy hova, de az összeg, ez a fee, igen, 3%-ot levonnak, de a withdraw azt jelenti, hogy kiutalás, és hogy hova, az is ki van itt egy picit takarva, nyilván. Jó, tehát mindig minden ki lett fizetve, ez itt egy $135.500 kiutalás például, szintén BTC-ben alul, ugye látjátok, ez egy BTC cím. Oké. Itt 5% volt a tranzakciós díj. Az ember szívesen fizet ilyen sokból tranzakciós díjat, ha van miből, ugye? Na nézzük tovább, egy telefonos screenshot fotó, ahol 2,7 BTC, akkori ára $128.854 volt, és 32 cent. Ez lett kiutalva. Itt például a fee csak 157 szatosi volt, ez elenyésző, ez talán $2-3, 7 hónapja volt. Ja nem, amikor a fotó készült, akkor volt 7 hónapja, hát ez már régebben volt, ugye 21. szeptember 20-án, tehát mint látjátok, ezek már régi fotók, vannak újak is persze, de már a régi fotók is mind ki lettek fizetve, és nem kicsi összegek. Megyünk tovább, itt megint egy gyönyörű webirodát látunk. Na itt már ez az ember megdolgozott, mert ő azért szólt 483 embernek első szinten. A 483 emberből aztán lett csoportban még 2842 ember, összesen a csoportban van 3325 ember, vagy iroda,
ugye? És az irodákból, a 3325 irodából van 18.473 szerződés, ugye? Mert egy irodában több szerződés is lehet. És ez az iroda is 1.415.000-et már kifizetett, kivett magának jutalékot, és még fog kapni, a szerződések lejártakor csodálatos 7.313.196 $74. Neki saját kontraktja, saját szerződése 20 darab van, tehát ő betartja a 20 darabot, és akkor itt látható, hogy mennyit stakingelt, és most mennyi az ő, de hát itt fölül is látszik, ugye ez ugyanaz, hogy stakingel emelt összege jelen pillanatban mennyi a napi hozam, mennyi a legutolsó profit, amit kapott egy nap alatt, vagy egy hét alatt, és egy hónap alatt. No, hát ezek tényleg gyönyörű fotók. Még én sem láttam őket, azért nézem így, mert ezt most küldte át. Én is így most olvasgatom. Ezt majd át lehet tanulmányozni, de van még. Ez is egy kifizetésekről szóló, mégpedig egy irodából kifizetett screenshot. 22.5. hó, 22.5. hó, tehát akkor járhatott le a szerződése, nem muszáj neked egyszerre kiutalgatnod a pénzedet, ő is darabokban utalgatta ki, aztán 6. hóban, a 7. hóban is utalt ki összegeket. Van, aki egy összegben, van, aki meg darabonként, ugye néha 16.000, 106.000, 96.000, 105.000, 35.000, 7.500-at, 85.000-et itt alul, tehát gondolom mindig, ahogyan szüksége volt rá, úgy utalta ki. És itt megint csak egy másik webiroda kiutalásait láthatjuk, ez a webirodából is a szerencsés 23, tehát 2023. 3. hó 27-én a lejárt szerződéséből, vagy a jutalékából 76.000-et utalt ki, 3. hó 26-án 100.000-et, 100.000-et, 110.000-et, januárban 86.000-et, akkor alatta januárban megint 100.000-et, hát igen, ezek mind gyönyörűséges kiutalások, és ezek a szerződés lejártából, mert a jutalékokat az ember minden nap kiutalgatja, tehát ezek kimondottan a szerződés lejártából származó nagyobb összegek kiutalásait mutatja. Tehát ez 2023. március, 2023. január az a lap alján. Nézzük, hogy van-e még. Igen, van még. Itt szintén hasonló webiroda, hasonló kiutalások, szintén március és január kiutalások 2021, nem, 23-ban, igen. Jó, és akkor itt van még egy webiroda, ez nagyon érdekes, mert itt 40 szerződése van az illetőnek, saját szerződése, de nem hívott meg senkit. Tehát nincs referáltja. És annak ellenére, hogy nem hívott meg senkit, ennek ellenére hát gyönyörű összegek vannak itt. Ja, nincs referáltja, és mégis nagyon szépen keres. Ezeket még át kell tanulmányozzuk. Jó.
Viszont azt nem értem, hogy akkor miért van 789.745 dollárja, ami itt van a kivehetőben. Ja, valószínű, hogy lejárt. Hát persze, hoppá. Most nézem. Itt lejárt, ugye? A szerződése. Tehát pontosan itt van, hogy egy szerződése lejárt, tehát nem hívott meg senkit, a 40 szerződéséből egy szerződése lejárt, és kapott, ez egy 3 éves szerződés, vagy egy 5 éves szerződés lehetett, igen, 5 éves szerződés volt, bocsánat, és 789.745 dollár 56 centet kiutalt, összesen 8 szerződése járt már le. Akkor éppenséggel lehetett 3 éves is. A lényeg, hogy 8 szerződése lejárt, kifizetésre került 789.000. Jó, tehát ezt már felvette, annak ellenére, hogy nem hívott meg senkit, és ez az összeg fog még járni neki, később, amikor a többi szerződése le fog járni, és még egyszer hangsúlyozhatjuk, hogy nem hívott meg senkit, tehát 0 embernek szólt, és jelen pillanatban van 40 aktív embere, és ezek szerint több mint 40 szerződése volt. Na, csodálatos. Igen, akkor ez is egy webiroda, itt rá is írta, hogy 47 aktív szerződése volt, 5.700.000 kap még, és 7.591.000 már megkapott a lejárt szerződésekből. Hát óriási, óriási. Jó, hát nem semmi, mint látjátok, ez is egy nagyon jó éles szerződés. Itt 41 ember került meghívásra, tehát még mindig nem líder az illető, hiszen nincs meg neki a 100 meghívottja, de összesen a csoportjában van 174 ember, ez szinte mindenkinek elérhető szám szerintem. És itt is ugye gyönyörűek az összegek. Már 2 szerződése lejárt. Akkor örülök, ha tetszett, és ezt a felvételt is akkor berakom természetesen a közös chatben, nyugodtan és bátran mutathatjátok bárkinek, illetve ha kérdések vannak, akkor pedig megtaláltok. Mindenkinek rengeteg bitcoint, sok-sok boldog napot, vagyonosodást kívánok, és tényleg örüljünk annak, hogy itt lehetünk, és hogy egy ilyen csodálatos helyre csöppentünk. Mondjátok bátran világszerte, mint ahogy Rikó mondta, tényleg nem ismeri még senki. Sziasztok! Szép napot mindenkinek!